A Székesfehérvári Vörös Marti Színház alkotóközössége 2015-ben mutatta be az Atlantis program első bemutatóját. Azóta elmondhatjuk, hogy már több mint 2000 diák mutathatta meg tehetségét nagy színpadunkon. Ma este a Rómeó és Júlia című előadást láthatják, amelyet 14 iskola, 16 színjátszó csoportja ad elő. A felkészítő tanárok mellett mentorok is segítették a felkészülést, ők nem mások, mint Ballér Bianca, Kerkai Rita, Kis Diana Magdolna, Lőrinc Zsuzsa, Váradi Eszter Sára, Juhász Illés, Keller János, valamint Soltész Rita. Az előadott jeleneteket zsűri is értékeli, amelynek tagjai szeretném bemutatni. Dr. Kulcsár Szilvia, a Székesfehérvári Szakképzési Centrum kancellárja, Török Szabolcs, a Klebersberg Intézmény Fenntartó Központ Székesfehérvári tankerületének igazgatója, Földi Zoltán képviselő, a Felsővárosi Általános Iskola igazgatója, Dr. Szikora János, a Vörös Marti Színház igazgatója, valamint a zsűri elnöke, Dr. Csertpalkovics András, Székesfehérvár polgármestere. Az előadáshoz jó szórakozást kívánunk! Miért vagy te, Rómeó? Tagadd meg atyád, és dobd el neved. És ha nem teszed, csak esküdj kedvesemmé, és majd én nem leszek kapulád tovább. Hallgassam, hogy találják neki. Csak ne vedd ellenségem, nem magad, és te önmagad vagy, nem mondtagú. Mi a név, mit rózsának hívunk, bár mi nevezzük épp új illatos. Ha Rómeót nem hívják Rómeónak, szakasztott volna épp oly tökéletes, bármi néven is. Én meggyűlöltem tulajdon nevem, mert néked ellenséged, drága szem. Nem Rómeó vagy, és nem Montagu? Egyik sem, ha nem tetszik neked. Szerelmem könnyű szárnyán szálltam én, a vágyam gátyokőfal nem lehet. És még van reménye, vakmerő a vágy, rokonaitól meg nem tarpanok. Thank you.
Miért hányják le a kardjukat? Aj, nem azt mondom, hanem föl kell vennünk a kesztyűt. Kesztyűs kézzel akarsz velük bánni? Dehogy is. Figyelj, én kicsinálom őket. Előbb fogsz te becsinálni, mint valakit kicsinálni. Nem. Attól a piszok kapuletek. Ki hozzá belőlem az állatot? De figyelj, milyen állatot? Mert ha például nyulat, azzal nem sokra mész. Nem nyulat, oroszlánt. Én oda megyek, és letépem a fejüket. Azért a következményeket is vedd számba. Számba veszem? Ők meg tudod, mit vednek majd a szájuk? Na kapd elő! Ide jönnek! Csak te engem nem félsz! Nem is téged féltelek! Figyelj! Elítsük a több, mint a mi oldalunkra! Hagyjuk, hogy ők kössenek belénk! Én most jól bemutatok nekik, azt már ciki annyiba adják! Nekünk mutigatsz, tesó. Mutigatni mutigatok. De nekünk mutigatsz, tesó. Beisztem minket, ha igen mondok? Na, na. Akkor nem, tesó. Nem nektek mutigatok, tesó. Csak új mutigatok. Köteket, tesó. Én kötekerek, tesó. Nem, tesó. Jó. Csak mert tovább nő kötekednél, tesó. Én visszakötekednék. Tesó. Bambolió! Papírkutyák közt hősködsz? Na gyere! Bemutatlak a halálnak! Csak békítettem! Tedd le azt a botot! Békéről blekeksz? Hánynom kell a szótól? És tőled is hánynom kell? Montagu! Rendeztek itt. Fejetekkel fogtok fizetni érte. Te, kapuletné, velem jössz. Te, Montagúné, keresd fel otthon délután. A továbbiakról ott rendelkezem. Ki kezdte ezt a barhét már megint? Romeo hol van? Nem láttad te se? Jó, hogy ennek nem volt részese. Hajnalban, mert nem tudtam már aludni, kimentem szívni egy kis levegőt. És a platános parkban, kora reggel, megláttam a dolgozó Rómeót.
Elindultam felé, de észrevett. És eltűnt ott a fák között direkt. Igen. Fiam kedvetlen mostanában. Kerül mindenkit. Vagy elmegy hazulról, vagy a sötét szobában kucsol otthon. Rossz kedve balsósra fordulhat át. Jól lenne megszüntetni az okát. Te ismered az okot, nénikém? Nem. Képtelenség kiszedni belőle. Sóhajtozik csak, törli könnyeit. Ha megtudnánk, mitől kedélybeteg, azt is tudnánk, mi gyógyítja meg. Építjön! Te csak menj! Hitemre kiderítem, mitől borús a kedve. Jó papja lég, és gyóntasd meg nagyon! Reggel van. 8 óra reggel. Hosszabb a nap, ha rossz kedvű az ember. Az anyám ment el így sietve. És mitől van rossz kedved, Rómeó? Attól, testvér, hogy nem vagyok vidám. Szívügy? Hát szívni szívok. Szerelem? Széttört. És többé meg nem szerelem. Hát ámor, sajnos ránézése szép, de közben gondolsz, hogy napunkra lép. Sajnos ámor, már tudjuk róla. Vak, sosem hibázol egyetlen irat. Könnyű teher, elbírhatatlan semmi. Miért szeretünk a fájdalmat szeretni? Kinevetsz engem? Nem, csak sírok inkább. Mint tesó? A tesótlan kedvedem. Látod? Szeretsz. És megsérülem. A szerelem egy józan elme baj. Vág, mint a kés, és olvad, mint a vaj. Ég veled, testvér! Várj! Megyek veled! Ne hagyjál, mert meg neheztelek! Magamat hagytam el. Nem vagyok itt. Rómeó épp máshol tartózkodik. Na nyögd már ki! Kibe vagy szerelmes? Csak áruld el, kit szeretsz! Aki a kínok kínjait nyögi. További kínokat kívánsz neki. Jól árulom! Egy nőt szeretek! Ja. Ki gondolta volna? Ha nem mondod, hogy én halok meg, egy nőt... Eltaláltad. Egy tündöklően szép nőt. Fényes célpontot könnyű eltalálni. Ez rá nem áll, mert ravasz, mint Diana. És sajnos immunis ámornyilára. Nem hagyja meg ékszer, se bók, se semmi. Nem hajlandó a szoknyáját levenni. Ne gondolj rá! Legjobb, ha elfelejtek. De gondolkodni hogy felejtsük el? Úgy, hogy szeretnek engedélyezel más, csinos lányokat is szemügyre venni. A közben is csak őre gondolok. Mutass egy csinos lány, Benvolio. Ő ott! Akkor ő! Majdnem. Akkor ő ott! Csinos. És nekem arról, hogy csinos, csak azt fog eszembe jutni majd, hogy Rosalyn, ő is milyen csinos. Sőt, szebb. Bocs. Na viszlát. Nem taníthatsz meg felejteni, testvér. Nyakamatra is sikerül. Csak lássél. Nemrég
pedig Montagóékat megbüntették ugyanígy. Azt hiszem, elég öregek vagyunk már, hogy végre békét tudjunk tartani. Önök mind a ketten nagy becsben állnak. Kár, hogy pont egymást nem bírják becsülni. Köszönöm. Na de, most, hogy az üzlet megkötetett, jó uram, mit szól ajánlatomhoz? Csak azt, amit már mondtam eddig is. A lányom fiatal még, nincs 14 esztendős sem. Várjunk, amíg két szép nyár átfordul őszbe, hogy mondhassuk, érett az esküvőre. Más nők az ő korában már anyák. Aztán hamar lesznek rútban anyák. A föld elnyelte minden reményem. Egy lányom van csak. Érthető a féltem. Én azt mondom. Udvaroljon, csak Paris legyen merész. Az én beleszólásom még kevés, de ha ő is társaul fogadna téged, a házassággal már is egyetértek. A mai napon. Szokás ez már nálunk. Hatalmas mulatságot csinálunk. Sokan lesznek, egész vendégsereg. Ha megtisztelsz, hálás leszek. Köszönöm. Itt lesz a lányunk is. Ő is csak egy, de meglátod, különben vagy. Egyre megy. Majd én beszélek Júliával. Úgyis mindjárt itt lesz díszíteni. Helyes. Köszönöm, hát akkor este találkozunk. Egy pillanat. Hey, te ott! Ellenőrizd hát egész Veronánkat, szedd a lábad, hogy mind, aki itt a listán föl van írva, megvan a tisztelettel hívva. Rendben? Ó, na mindegy. Dadus, hol a lányom? Azt mondta, mindjárt itt lesz, hívd ide. Te jó ég! Júlia! Az arab még itt volt, hol vagy, Júlia? Júlia! De hiszen itt vagyok. Jöttem segíteni díszíteni. Mindjárt, kicsim, csak annyit szerettem. Dadus, kérlek, hagyd magunkat. Vagy tudod mit, mégsem? Meggondoltam magam. Segíthetsz te is. Tudod, milyen szép korba ér a lányom? Én ne tudnám. Még nincsen 14. Két hét vagy egy kicsi. 14 lesz kenyérszentelőkor. Ágya, Isten, még sosem bajkáltam ilyen gyönyörű babát, mint maga. És ha megérem az esküvőjét, én nagyon boldog leszek. Na hát, esküszöm, én is éppen az esküvőről akartam szólni. Júlia, hogy vélekedsz a házasság felől? Így örömre még nem gondoltam. Öröm bizony. Ha nem én neveltem volna magát, azt gondolnám, a teljes szívot enyészt magába. Hát akkor kezdj el gondolkodni róla. Itt Verónában nálad fiatalabb tisztes lányok már anyák. Te meg még lány vagy. S ha jól emlékszem, én is ebben a korban szültelek. Ne, egy szó mint száz. A délceg Páris kéri a kezedet. Az ám kisasszony, az micsoda férfi. Itt lesz a mai bulatságon. Mit gondolsz, tudnád szeretni őt? Majd megnézem. Mint nyitott könyvet, olvasd Páris arcát. Nézem, hiszen nézésből is támadhat vonzalom. De szemem nyilát nem fúrom túl mélyre. Szabja gátját anyám engedélye. Jaj, Péter! Ne szerencsétlenkedjen már itt! Ellenőriz a altaristát! Jaj, Péter! Ellenőrizte azt a listát, aki itt a listán föl van írva. Könnyű azt mondani. Írva van az is, hogy a Schuster foglalkozzon a méter rúdjával, a Szabó a bőrjukasztójával, a Halász a pemzliével, a festő meg a hálójával, fordítva. De nekem azért tudnom kéne, kik vannak ide fölírva. Közben azt se tudom, milyen neveket írt ide az, aki ezt ide írta. Mehetek az okosokhoz. Romeo! Romeo! Márhogy? Kívánok! Tudnak olvasni az urak? Hogyne, a mostani bajomból a jövőmet. Azt biztos könyv nélkül megtanulta, de olyat is tud, amit lát. Marüny, betűd és nyelvet. Na, add azt az írást. Aha, Signor Martino, neje és lányai. A Anselmo gróf és szépséges nővérei. Igen. Mercutio és öcse Valentin. Bácsi, ki van? Capulet nagybácsi és lányai. Ez egy vacsoralista, meghívottak neveivel. Úgy van. Na és hova jöjjenek ezek a meghívottak és mikor? Hát ide este a Capulet házba. És ha maguk nem a Montagu házból vannak, jöjjenek el, dobjanak be pár pohárral. Nálam lesz az egyik italos tálca. Hajrá! Na, ti is arra gondoltok, amire én? Hogy mi volna, ha elmennénk? Hát, mi volna? Szavaljunk bocsánatkérő verset, vagy beállítsunk se szó, se beszél? Az! Ilyen formaság már nem divat. Nem kell nekünk bemagolt versezet, mint belépéskor elnyögünk sugásra,
Ha ki nem dobnak, bedobjuk magunkat. Dobbantunk egyet, kettőt. És megyünk. Na, gyerünk. Álmodtam valamit. Taníthatná fényleni, úgy díszíti az éj sötétjét, mint szerecsen fülét a drága kő. Nem földi szépség, mégis földi nő. Ha a táncnak vége, megkeresem, s kezével megáldom gyarló kezem. Egy Montagu! Megismerem a hangját! Hogy merész idén és fintorogni, ahogy mulatunk? Kedves öcsém! Miért vagyok szigorú? Egy ellenség, egy Montagu! Ez Rómeó, ugye? Az szemét. Nyugodj meg, kedves öcsém! Egész Veronában becsülik őt, mint derék, tisztes ifjút. A város mindenkin sem meg nem éri, hogy az én házamban ére sérelem, úgyhogy tűrd el, legjobb, ha rá se nézel, így járkálni egy bárban nem való. De itt van ez a betalakodó, ezt nem tűröm. Pedig tűröm bizony! A mindenik fiam! Kinek beszélek? Kit akarsz, de nézd már, te vagy én! Elég most már! Ne kutaskodjál, de jelzd a hőst! Szörnyű! De itt van ez a betalakodó! Most már aztán elég! Szemtelen tacskó! A mindenit már! Tréfát most Róma élvezi. Megyek! De még keserves lesz neki! Valami ilyesmit álmodtam. Jól van.
Szavaljuk a bocsánatkérő verset? Vagy vonuljunk be se szó, se beszéd? Az ilyen formaság már nem divat. Mi nem játszunk bekötött szemű álmort, aki deszkára festett gyermekíjjal ijeszgeti a nőket, mint mumus. Nem kell nekünk bemagolt versezet, mint belépéskor elnyomunk sugásra. Ha ki nem dobnak minket, bedobjuk magunkat. Dobbantunk egyet, kettőt, és megyünk. Romeo! Én fákját viszek. Nincs ugrálni kedvem. Szívem sötét. Hadd hozzam én a fényt. Nem, édes Romeo. Te táncolni fogsz. Én nem. Te rajtad táncos a cipő, fürge a talpa. Az én lelkem ólom. Úgy földre rossz, hogy lépni sem tudok. Szerelmes vagy. Vedd ámor szárnyai, szökelj kötetlenül. Szállj el fölöttünk. Hogy szállhatnék, hiszen megszállva tart. Nem tollait hordom, de kötelékét. És a bánat elő el nem szökhetek. A szerelem súlya a mélybe ránk. Csak rá ne nehezedj a szerelemre. Még szétlapítod azt a kis puhát. Szerelem puha. Inkább kemény, ádáz, heves, és mint a tüske szúr. Ha bánt a szerelem, bántsad te is. Csak szúrkeld vissza, mindjárt lelohad. Na, hadd dugjam az arcom skatujába, torzat a torzba. És nem érdekel, ha a villaszemek csúnyának találnak. Piruljon el ez a hős szincérpofa. Gyerünk, kopogjatok, és ha benn vagyunk, kapkodj a szaporán, kiki a lábát. Fákját nekem! Könnyű lelkűek kapálják sarkukkal a béna deszkát. Én vallom dédapáink bölcs szavát. Aki a gyertyát tartja, az mulat. Nyerésre állok, hát abba hagyom. Te nem nyerésre állsz, hanem nyerítésre, te csökönyös szamár. De mi kihúzunk a szerelem emésztő gödréből, ahova be vagy süllyedve, Füli. Na gyere, mert már körmünk rég a nap. Napnak vége. Úgy értem, bocsánat. Fákjáink fénye lassan holtra sápad. Érzd jól a szót, mert abban több az érték, mint amit közvetít öt testi érzék. Az értelem már hívna be oda, de érzékem lefog. És mi az oka? Álmodtam valamit. Én is. Hát te mit? Hogy aki álmodik, az hazudik. Ha tagadja, hogy mind valóra válhat. Akkor Máb királynő járt ma nálad. Máb királynő. A bába tündér, aki álmainkat segíti világra hozni. Oly picurka, mint vésett kő a bíró gyűrűs ujján. Pöttön parányok húzzák kocsiját az alvó ember orrának hegyén. A hintaja egy üres mogyoró, mint mókus vésett kukac bácsi fúrt. Ők gyártják régtől a tündérkocsit. A küllők, szitakötők lábai, a kocsitető néhány szöcske szárny, az ostor, a környál. Jele tücsök csont. Egy szürke ruhás szúnyog a kocsis. Akkora sincse, mint a görbe pondró, mely lusta lányok ujjában terem. Így vágta télente át meg át a szerelmesek agyán, s álmaik rögtön a szerelem körül forognak. Az udvaroncok térdén, s ők térdhajtást álmodnak bugerdizést. Az ügyvédek kezén szinte már fogják álom béli sikerdíjukat. A hölgyek ajtján, s álmuk csupacsó. Bármáz gyakran hertekszel gyötri őket. A szájuk édességtől rosszagú. Egyszer egy bíró orrán vágtat át, és ez már is kenőtésre lángolik. Másszor egy papnak csiklandozza orrát, az adómalac farkának hegyével, és az rögtön jobb állásba álmodja magát. Másszor egy katona nyakárobog, ki álmába már torkokat hiszel. Falat tör, csejtve, spanyol karddal ágál, majd feneketlen áldomást hiszik. Aztán dobszút hal, erre fölriad. Ilyetten elszentséggel egy fohász, s alszik tovább. Ő az a Máb királynő, aki a lósrényt éjjel befonja. A lompos hajat csomókba süti, s a kibogozzuk. Abba baj lett. Ő a litérc, aki teherként nyomódik a hanyat talvú lányra. Így tanítja a viselendőket jól elviselni. Ő az, aki... Elég, elég! Na semmiről beszéltek! Az álmainkról, melyek a tétlen nagy szülöttei.
Az üres képzelet nemzette őket. Ez híganyagú, mint a levegő, s a szélnél is szeszélyesebb, mely egyszer éjszak fagyos keblének udvarol, majd mérgesen hátat fordít neki, és elszelel a langyos dél felé. Na ez a szél térít el minket is, már megvacsoráztak, későn megyünk. Inkább korán. Hát attól fél lelkem csillogok végzetet rejtenek, mely ma a mulatságban kezdi meg ijesztő útját, és hamar lezárja a belém szólott utált életet, idő előtt kikövetelt halállal. De aki kormányozza sorsomat, vezessen a tavon. Gyerünk, fiúk! Doboljatok! Que sufro yo, canto, pues ya no puedo sollozar. Solo, temblando de ansiedad estoy. Todos me miran y se van. A tisztes vendéglátást egy-két ember kezébe adni, akik ráadásul még kezet sem mosnak. Székeket elrakni, kedencet félretolni, ezüsteket összeszedni. Te légy már szíves, tegyél el nekem egy kis marcipán. És megtennéd a szaszakapusnak, hogy engedje be a köszörű zsuzsit meg a Nellikét. Antonio, fazék fel! Itt vagyunk, tajtás. Minden titeket hív, és vár, és keres, és kutat a nagy teremben. Nem lehetünk egyszerre itt is, meg ott is, nyugalom. Fő a vidámság, aki tovább él, többet örököl. Para que quiero otros besos, si tus labios no me quieren ya besar. Y tú, quién sabe por dónde andarás. Jó estét, urak! A hölgyek közül, akiknek nem túl csúszamás a lába, az mindjárt táncol egy kört veletek. Nos, hölgyén, csak nem vonakodunk. Aki finnyás és kéreti magát, ez csúszamás, igaz? Mi? Eltaláltam. Isten hozott, urak. Az én időmben viseltem én is maszkot. Sutyarodtam édes mesét a kislányok fülébe is. Tettem a szépet. Á, rég volt. Isten hozott, urak. Rajta szedék! Helyet! Lányok, mindent bele! Több fényt fogják, és ne fűtsenek már! Amúgy is elég meleg van már itt. Ez a váratlan múlka jól esik. Gyere, bácsikám, mi táncinkon már túl vagyunk. Egyébként is hány éve lehetett, hogy te meg én utoljára állarcot tettünk? 30 legalább. No várj, hát annyi nincs! Lucenciónak volt a lakodalma. Jövő pünkostról lesz 25 éve, hogy maszkalában voltunk, öregem. Több az. A fiam már legalább 30 éves. Hát ez hihetetlen. 2 éve még csak nem is volt nagykorú. Elnézést. Ki az a hölgy, aki ott a kezét egy lovagnak nyújtja? Nem tudom, uram. A fákját taníthatnál fényleni. Az éjsütétjét úgy díszíti, mint szerecsenfülét a drágakő. Nem földi szépség, és mégis földi nő. Fehér galamb holló közt úgy mutat, mint ahogy ő túlragyog más lányokat. Ha véget ér a tánc, megkeresem, és kezével megáldom gyarló kezem. Voltam-e már szerelmes? Még soha. Nem tudtam eddig, hogy van csoda.
Pregúntale si yo alguna vez te he dejado de adorar. Megismerem a hangját. Fiú, most csak a tőröm? Hogy merítel egy ilyen torsz pofában idejönni és fintorogni, ahogy mulatunk? A családom becsületére mondom, nem bűn, ha itt az életét kioltom. Kedves öcsém, miért vagy olyan szigorú? Bácsi, egy ellenség, egy Montagu. A gazember beáll és azzal tüntet, hogy lesajnálja itt az ünnepünket. Ez Róma, ugye? Az a szemét. Nyugodj le, öcsém, igazán úrján viselkedik, és tény, ami tény, egész Veronában tisztelik őt, mint becsületes derék ifjút. A város minden kincsét meg nem éri, hogy az én házamban érje sérelem. Úgyhogy tűrd el, legy jobb, ha rá se nézel. Ez a kívánságom, tarts tiszteletben. És ne füstölök, bálban így járkálni nem való. De itt van ez a betolakodó, ezt nem tűröm. Pedig tűröd bizony! A mindenit, fiam, kihez beszélek, ki tagozza, te vagy én? Még hogy nem tűröm a Istenit! Botrány csalsz a vendégek előtt, ne kakasd, hogy el itt ne jászd a hőst! Bácsi, ez megalázó! Elég! Szemtelen tacskó! Nézzenek oda, én tudom, mit beszélek! Na várjad, még megütöd a bot! Jól van, édeseim! Ne hűbörögj, elhallgass! Fényt, mit fényt! Amiben én hallgattatlak el! Csak vidáman! A kényszerű csend és vágyott harag ütközik bennem, nyugtom nem marad, de szép ácsú majom most élvezi. Megyek, de még keserves lesz neki. Quién sabe qué aventuras tendrás, qué lejos estás de mí. Méltatlan kezemmel meggyalázok egy szentét, szép nyugalmát háborítva. Két ajkam, két piruló zarándok, ed urvaságot csókkal elsimítja. Jó zarándok, ne vásd a kezedet, hisz jámborság mozgatja semmi más. A szentet hívő kéz érinti meg, a zarándokok csókja, kézfogás. És vajon a szenteknek nincs ajka, szája? Van zarándok, csak imára való. Engedd szép szent, hogy most ajkam csinálja, amit eddig kezem, üdvet áhító. A szent nem mozdul, bár nem szívtelen. Ne mozdulj hát, s imán bevégezem. Ajkam bűnét elvette ez az áldás. Mert átkerült hozzám, hogy könnyem. Bűn tőlem, hozzád? Mi édes kihágás? Kisasszony! Édesanyja kéreti! Esperto de mi corazón. Las veces que me ha visto llorar, la perfidia de tu amor. Az előző részek tartalmából. Estét, uraim! A hölgyek közül, akinek még nem tyúk szomos a lába, mindjárt táncol egy kört veletek. Zenét! Take me back to the night.
Méltatlan kezemmel meggyalázok egy szentély szép nyugalmát háborítva, aki tajkom két piruló zarándok egy durvaságot csókkal elsimítja. Jó, zarándok! Ne bántsd a kezedet! Hisz Ján Borstán mozgatja semmi más. A szentet hívő kéz érinti meg. És a zarándok csókja... Kérfogás! És a szenteknek nem nincs ajka a szája? De van zarándok. Csak imára való. Engedd hát, szép szent, hogy most ajkam csinálja, amit eddig kezem üdvöt áhító. A szent nem mozdul. Bár nem szívtelen. Nem mozdulj hát. És imán bevégezem. Az ajkon bűnét elvette ez az áldás. Mert átkerült az én ajkamra könnyen. Bűn tőlem hozzád. Mi édes kihágás most ad vissza. Úgy csókolsz, mint a könyvben. Kisasszony! Édesanyja hivatja. Ki az ő anyja? Jaj, fiatal úr. Az ő anyja a házúrója itten. Egy kapulet. Dados! Dados! Ki volt az az úrat? Az mondta, az róla a Montagu családból. Nagy ellenségünk egyetlen fia. Szeretem azt, aki gyűlölni kéne. Nem tudtam ki, csak néztem a szemébe. Milyen bajos csillagzat ült az engem, hogy esküdt ellenséget kell szeretnem. Most Rómeó szeret. És őt is szeretik. Él a varázs, mint pillantása kelte. Ám ellenségért epekedik. És a lány is csak félbe lophat szerelmet. A vélt ellenség? Alkalmat keres. Hogy suttoghassunk édes szavakat. A lány szerelmi gondja kétszeres. Hisz Rómeót még látnia sem szabad. De erőt ad a vágy, s rájuk köszönt, a végső bajban a végső öröm. Rómeó! Bánat őrült. Vágy, bolond! Jelenj meg előttem, mint lenge sóhaj. Egy rémet mondj, az én nekem elég. Mondd, hogy lágy. Lágy. És vágy. Vágy. Szerintem ül egy barackfa alatt, és a szerelmét is gyümölcsnek képzeli. Tudjátok, amit a lányok is nevetve csak magva vállónak szoktak becézni. Ó, Rómeó! Bár volna a hölgyet hasadéka egy szétnyílt barack, de meg egy sárga répa. Rómeó! Jó ég! Megyek csicsikálni. Nem táborozom én itt a hideg. És én nem leszek többé kapulat. Csak a neved az ellenség nekem.
Te maradsz! Akárhogy hívnak is. Mi az, hogy mondtagú? Se kéz, se láb, se kar, se arc, se más, ami valóban az emberé. Hát legyen más a neved. Mit ér a név? Aminek neve rózsa, az más néven is épp oly illatos. Vesd le a neved, Rómeó, mely nem is a részed. És cserébe engem védj mindenestül. Úgy legyen. Te mondtad. Ki vagy te, hogy életre alatt így a lelkembe sétálsz? Név szerint megmondani nem tudom, hogy ki vagyok. A nevemet szép szent utálom én, mert az a név ellenséged neked. Nem Rómeó vagy? Az a Montagu? Montagu. Egyik sem vagyok, hanem kedveled. Hogy jöttél be ide és mit akarsz? A kertfal magas, átmászni nehéz. A vágy röpített át a falakon, hisz nem állhatja útját holmi kő. Ha itt meglátnak, azonnal megölnek. A szemed 20-szor annyira veszélyes, mint az ő kardjuk. Az Istenért! Nehogy meglássanak. Ha nem szeretsz, nem baj, ha itt találnak. Inkább öljön meg most a gyűlölet, mint hogy szerelmed nélkül nyomorogja! Szeretsz. Tudom, hogy azt mondod, hogy igen. És én bízom benned. Édes jó Rómeó, ha szeretsz, mondd ki tisztán, egyszerűen. Drágám az. Áldott holdra esküszöm meg. Ezüstre hinti a lombokat. A holdra ne esküdj! Mert álhatatlan, változva futja pályáját havonta. Nehogy szerelmed is ilyen legyen. Akkor mire esküdjek? Ne esküdöz. Vagy ha esküdsz, esküdj édes magadra. Még csak nem küld a szerűre eskézzel így. Júlia! Rómeó! Rómeó! Most nem tudom, miért szóltam utánad. Hadd álljak itt, amíg eszedbe jut.
Jaj rám! Édes Montagu. Maradj kicsit, még mindjárt kijövök. Csak két szót, Rómeó, aztán jó éd. Ha tisztességesek a vágyaid, és a házasságra gondolsz, akkor üzen meg. Majd holnap elküldök hozzád valakit, hogy hol és hogy mikor mondjuk ki az igen. Én lábad elé rakom mindenem, és mint uramat követlek bárhová. Kisasszony! Mindjárt megyek, ám ha nem így gondolod, akkor könyörgöm. Kisasszony! Pillanat! Hagyj kínom már magamra. Holnap elküldök valakit. A lelkem. Ezerszer is jó éjszakát. Ezerszer is rossz magányban vágyni rád. A szerelmes úgy fut párja felé, mint iskolából haza a gyermek. De most, hogy szerelmemet itt hagyom, gyerek vagyok és tanulni megyek. Rómeó! Holnap hánykor küldessek hozzád? Délelőtt 9-kor. Rendben, de mint a 20 év volna addig. Most nem is tudom, hogy miért szóltam utánad. Akkor én még állok, és te még felejts. Már nem is emlékszem, hogy hol lakom. Ha itt állsz, akkor végleg elfelejtem, és csak az jut eszembe, hogy jó veled. Akkor én még állok, és te még felejts. Nézd, mindjárt reggel van, szóval el kell, hogy küldjelek. De csak picit, ahogy a madarat kiengedi kezéből a gyerek, mint béklyóba tekert szegény rabot, majd kis sejemfonálon visszarántja, mert féltékeny a szabadságra is. Lennék a madarad. Azt én is szeretném, de nem élnéd túl a kényeztetést. Jó ét a búcsú édes bánat, de úgy is tudom, hogy holnap újra látlak. Szíved nyugodt, álmod békés legyen. Bár lennék az álom a szemeden. A sötétség már foltos és szakadt, szétporlik a napkereke alatt. Most barátomhoz futok, segítsen, mert nálam boldogabb ma senki nincsen. És fölszárítja az éhűs harmatát, megtöltöm kosaram, mint minden reggel. Mérges gyomokkal, gyógyító füvekkel. Sok növény van, melynek számos a haszna, de egy sincs, melynek célja ne akadna. Nagyon becses, titokzatos erőmmel bír a fű, a fa, a kő. Az erény árt, ha rossz kézbe kerül, se jóra használt bűn meg nem esül. Egy gyönge virág friss héjában itt egyszerre méreg, és gyógyhatást lakít. Szagold meg, és vígan élénkül a ízled meg, s megszűnik benned az élet. Emberben, fűben két király csatázik. Erény az egyik, durva vágy a másik, s ahol a rosszabb teret talál, ott, mint hernyó pusztít a halál. Jó reggelt! Áldassék az Úr! Ki üdvözöl ilyen váratlanul? Fiam, téged nyomaszt valami bánat, ha korra reggel elhagyod az ágyat. Úgy sejtem én, ha fönn vagy így korán, a gond kopogtat lelked ajtaján. Nem ez a helyzet? Akkor hát tudom, még le se feküdt az én Rómeóm. Így igaz, küszködtem, de édes kínál. Szent Isten! Csak nem voltál Rosalinnal. Hogy Rosalinnal? Ugyan nem. Őt sikerült már elfelejtenem. Ezt jól is tetted. Akkor merre jártál? Nos, elmondanám, ha türelemmel várnál. Ellenségek közt élveztem a bált, mikor az egyikük szíven talált. És én ugyanúgy őt. Kettő nyílcsebére az orvosság nálad van letéve. Nincs bennem gyűlölet, lásd, hiszen ellenségemet gyógyítanám. De oly ködösen gyónsz nekem. A föloldozás is ködös legyen. Kimondom őszintén, szerelmem tárgya a gazdag kapulat egyetlen lánya.
Ahogy én őt, úgy ő engem szeret. Együtt van minden a megszentelett szent házassággal. Hol, mikor, s hogyan találkoztunk, beszéltünk titkosan. Majd elmesélem. Azt mondnak, hogy össze tudsz adni minket ma. Szent Ferenc sebeire mi van? Te már el is feledted, Rozalint, kit forrón szerettél. Lám az ifjú lelkek. Nem a szívükkel, csak a szemükkel szeretnek. Jézus atyám, sápat orcaidat hogy marta könnyed Rozalint miatt? Hiába öntötted a sóslevet szerelmedre, most meg sem érleled. Még el sem osztott sóhajod köde, nyöszörgésedől a fülemtele. Az arcodon ott látszik a nyoma egy könycsepnek, nem még száradt oda. Ha te voltál, kiesküdtél neki, akkor ez mind Rozalint illeti. Most más lettél, hogy így arló a férfi a nők bukását jobb, ha szó se éri. Folyton csak szittál Rozalint miatt! A vak bálványozásért szittalak! Igen, és hogy te messem el! De nem azért, hogy közben egy másikra kicseréld! Kérlek, ne bánts! Aki most a szívem, az viszonozza a híved. A másik nem! Az jókor látta meg, hogy szerelmet csak betanul szöveg. Na, gyere velem, te kis ingatag. Egy okom van, hogy támogassalak. Talán a házasság vethetne véget a két család ősi gyűlöletének. Jaj, menjünk már! Futnék, mint a higany. Ki lassan jár, tovább él. Ne rohanj! Haza se ment az éjjel. Az apjáékhoz, nem. Kérdeztem a szolgáját. Sápat a kőszívű fruska, az a Rozalint. Addig kínozolj, bele fog bolondulni. Tibált, az öreg Capulet rokon a levelet küldött neki az apjáékhoz. Ki hívja párbajra szerintem? Romeo ki fog állni. Az erkélyre integetni. Max elmond egy verset. Nem, ki fog állni a levél írójával szemben. Arra állt ki, amire kihívták. Szegény Romeo már halott is. Átdöfte a fehér fruskának fekete szeme, a fülét átlőtte egy szerelmi dal. A szíve közepébe, a fehér körbe belállt a vak kisfiú vesszőcskéje. És ő fog Tibált ellen kiállni. Miért? Ki ez a Tibált? Ó, a kacor király, de ő több is annál. Ő az etikett bátor bajnoka, úgy víva, hogy más ember kottával énekel. Tartja a tempót, őrzi a közöket, figyeli a ritmust, tiszteli a szünetjelet is. Egy, kettő és három a mellbeszúr. Ő a semgombok mészáros, egy párbajhős, igazi párbajhős. Egy oszolyan fölni úriember, egy sértés lexikon, egy két lábon járó párbajkódex, ó, az a halálos passzadó, a puntori verszó, az háj! A micsoda? A front ezekben az idétlen sejpűtő, affektált majmokba ezekben a nyelvrontókba. Jesszusom, de jó kis penge, júj, de szép szelfejfri, aj, de jó kis kuj! Ó, a finom csontjai, kemény nekik a régi fapados világ. Itt jön Romeo, itt jön Romeo. Ki van belezve már csak Romeo. Így lesz az eleven húsból pácolt hering. Az élet végén a hal áll. Neki most Petrarka kell, a könyvben úszó költő. Az ő hölgyéhez képest Petrarka laurája konyhalány. Bár neki jobb költő volt a szerelme. Rozalint hoz képest Dido csak didereg, Kleopátra mehet hátra, Helena egy hetéra, Héro egy kis hernyó, tízbe szeme kék, de kit érdekel? Signor Romeo, bonjour! Francia köszönés, francia bugyogódnak. Tegnap este szépen felültettél minket. Öreget nektek is, hogy hova ültettelek föl? A hintára, kisbarátom. Nagyon lendületbe jöttél, mi? Bocsánat, fontos dolgom volt, és ilyenkor nem bűn, ha az ember az udvariasság szabályait is áthágja. Miért, talán mást is áthágtál az éjjel? Egy hártya vékony kertfalat? Azt meg, mászni szokás. Én csak a szabályokat hágtam át. És? Megvolt az eredmény? Megvolt, ha tudni akarod.
Ó, hogy megvolt? Most aztán kimutattad a fogad róza színjét. Róza színjét, arra felé szimatodunk. Róza linnyét. Szimatolja Kiki a magáért. Nekem csak a cipőmen van rózsa. Azt szimatolhatod. Majd de vicces majd, ha rózsa illata lesz a cipődnek, akkor megszagol. Ne veszem szívesen. Úgyis elég mezítlábas humor megy itt ma. Épp közben kérlek, fárad az agyam. Tempó, tempó, különben hazamegyek. Ezért kapsz egy puszit a füledre. Tudom, hogy le akarod tapni a fülemet, te ilyes disznó! Füledet meghagyom, úgy sincs másod. Ó, második fülem, nézd meg, kettőig se tudsz számolni. Kettőig nem, mert én eleve kettőről indítok, így numerikusan. Á, kettős nyelved van, mint a kígyónak. És milyen fürge, behúztam már is, kitolom. Érdekesen kihúztam már is, betolom. Na, látod, mennyivel jobb ez, mint szerelmesen nyöszörögni. Most jó cimbora vagy, most Rómeó vagy, most az vagy, ami vagy, nem az vagy, ami vágy. A sok nyácsorgató szerelmességtől olyan voltál, mint egy hülye gyerek, akinek kirog a rózsaszín nyelve, és nem tudja hova dugni. Ha, hagyd abba, hagyd abba! Hú, mi jön itt? Arra a láthatáron. Mégpedig párosával. Péter! Igenis? A legyezőmet, Péter. Legyezőmet, Péter! Jó, Péter, adja oda. Hadd fögyel orcáját, mert a kettő közül a legyező a szebbik. Na de kérem, micsoda ember maga? Olyan asszonyom, akit az Isten azért teremtett, hogy lássa a saját képét. Tönkretéve. Na lássa, ezt jól megmondta. Saját képét tönkretéve, ez jó. Meg tudja valaki mondani, hol találok egy Rómeó nevű fiatal urat? Én tudom, de Rómeó fiatal úr öregebb eszére megtalálja, mint volt, mikor keresni kezdte. Én vagyok a legifjabb ilyen nevű, a nistánál rosszabb. Nagyon jól mondja. Jól mondja, hogy rosszabb? Maga mondja rosszul, hogy jól. Maga nem elég okos. Ha maga az az úr, szólhatnék magával diszkretén? Meg fogja intrikálni valami vacsorára? Úgy hallom, nem vagy komponens a témában. Azt nem úgy mondják, hogy kompatibilis? Kerítés, kerítés! Ott szalad! Mi szaladok? Hát a nyulacska! Jut eszembe! Ismeritek ezt a viccet? Miért nyúl a nyúl? Hát káposztáért nyúl! Rómeó, nem jössz haza hozzátok? Oda megyünk ebédelni. Majd megyek utánatok. Ég áldjon, öreg anyám! Ég áldjon! Elnézést, uram! De ki volt ez az arcátlanak, akiből így dől a disznóság? Egy olyan úriember, édes Rodajka, aki imádja a saját hangját hallani. Többet beszél egy perc alatt, mint amennyit tesz egy hónap alatt. Hát ha én rám már mondani valamit, én elalasztom a kedvét, akár megkösdögöd emelnéje neki, mert még hozzá 20 hasonlónak. De már csak ott állsz, tűröd, hogy minden jött, mert a kedvét töltse rajtam? Hát én nem láttam, hogy bárki is kedvét töltötte volna magát. Másképp már kinn is volna a fegyverem. Higgye meg, kardot vontok én, okot látok, velem jó csetepatéra. És még a jog is az én oldalamon áll. Hát Isten az én atyám, én olyan ideges lettem, hogy mindenemre meg. Pimasz kisfráter. Kérném uram egy szóra, ahogy mondtam, a kisasszonykám megbízott, hogy keressem meg magát. Hogy mit üzen? Azt megtartom magamnak. Annyit mondok csak előre, hogyha maga szélhámoskodni... Erik Jamie, szóval ha maga szélhámoskodni akar vele, vagy bármilyen csúnya dolgot tervez velem, az egy nagyon csúnya dolog van úri kisasszony irányába, és alantos. Dajka, kérem, adj át tiszteletem a kisasszonynak, megesküszöm magának. Na ez már beszél! Meg is mondom neki! Istenem, Istenem, de nagy lesz az öröme! Ha mit mond meg neki, jó asszony? Ide se figyel! Megmondom neki, hogy maga megesküszik. Szerintem ez igen úri emberi ajánlat. Találjon a kisasszony ürügyet, hogy ma délután jonni mehessen. Lőrinc barátnál meggyónunk, és azonnal megesküszünk. Ezt fogja. Köszönöm. Jaj, uram, egy fillért se. Fogadja csak el. Ma délután ott lesz a lány. Maga legyen a kolostor mögött. A szolgán közben odavisz magának egy kötélből font létreszerűséget, amelyel a boldog parancsoki hídra fölágok majd titokban éjszaka.
Menjem, vigyázzom, én hálás leszek. Csókoltatom a kisasszonyt. Meg lesz, ezerszer is. Péter! Igen? Menj elől, és siessünk. A dajkát pont 9-kor küldtem el, és azt mondta, hogy fél óra múlva itt lesz. Lehet, hogy nem találja. Á, de hogy... Olyan lassú. A szerelem futára miért nem lehet inkább a gondolat, mely gyorsabb, mint a sötét dombokon át az árnyakat szétsöprő napsugár. Ezért húzzák Vénusz könnyű galambok, és ezért jár a kis ámor szárnyakon. Most éri el a nap a mai útja legtetejét. És 9-től mostanáig az 3 hosszú óra. Mégse jön. Ha érző szíve volna, ifjú vére, lendülne fürgén, ahogy labda száll. A szavam átütné az édesemhez, és az vissza én nekem. De sok öreg már szinte nem is él. Ügyetlen, nehézkes, ólomfehér. Jaj. Úristen! Itt van! Jaj, Tadus! Mi műszer? Beszéltél vele? Küld ki most a szolgát. Péter, várjál a kapuban. Édes Dadus, de miért vagy szomorú? Ha rossz a hír, mondd akkor is vidáman. Ha jó, ne rosd el az édenzenét egy ilyen savanyú előadással. Fáradt vagyok, hagyj békén egy kicsit. Istenem, ennyit rohanni? Gyerünk, beszélj, édes Dadus, beszélj! Jézusom, de sürgős, várnál egy kicsit? Nem lehet, hogy nem kapok levegőt? Az időhúzás magyarázgatása már hosszabb, mint az üzenet maga. Jó híred van vagy rossz? Erre felelj, mondd ki. Majd ráérnek a részletek. Hadd tudjam már végre meg, hogy jó vagy rossz. Na szóval, bután választott a kisasszony. Nem tudod ki, hogy kell férfit választani. Rómeó? Hát ő nem. Talán arcra jobb, mint bárki más, de az alakja, az túl tesz mindenki másért. És a keze, lába, teste, arra nem érdemes szót vesztegetni. Olyan úgy sincs még egy. Nem ő az udvarias lenne továbbja, de nyakamat rajzolít, mint a bárány. Na, legyebben usom, szaladj a dolgodra. Meg volt már az ebéd? Még nem. De mindezt tudtam eddig is. Mit mond a házasságról? Mit üzent? Hogy fáj az én fejem. Micsoda fej. Úgy lüktek, mint a 20 darab rásne. A hátam is. Jaj, a hátam. Szégyen magad, hajtasz ide-oda, aztán halálra ugrálom magamat. Ha rosszul vagy, sajnálom igazán. Édes Dadus, mit mond a drága? A drágád azt mondja, mint finom úr, tapintatos és kedves, és szerintem derék. Hol az anyád? Hol az anyám? Hát, biztos oda bent, hol lenne? Milyen furcsákat felelsz. A drágád azt mondja, mint finom úr. Hol az anyád? Az Isten áldjon meg! Ezekkel nőtt a fájós csontjaimra! Ezen túl vidd a híreket magad! Ne bánts még te is! Mit mond Rómeó? Elengedtek gyónni ma délután? El. Akkor szaladj Máris Lőrinc baráthoz. Ott vár egy férj, hogy asszonyát legyen. Legyen ez olyan kötés kedves az égnek, hogy soha meg ne bánjuk e napot. Ámen. És ha sújt is minket bármi bánat, sosem nőttül azon az örömön, amit egy perci látása okoz. Közd össze át kezünket szentelt szavakkal, s halál faljon fel, ha bír. Elég, ha őt enyémnek mondhatom. Az ilyen vad öröm, vad véget él. Robban, mint mikor tűz és puskapor egy csókban egyesül. Édes a méz, de éppen finomságában émeit, s elrontja végül az étvágyat is. Szeress hát inkább mértékkel, de hosszan. Ki nem rohan, nem késik el sehol. Itt a kisasszony. Ó, de könnyű léptű. Nem koptatja sokat a földkövét. Aki szerelmes, pókfonálon is végig tud sétálni, lenge nyári szélben, s nem esik le. Könnyű a gyönyör. Jó estét, tisztelt gyóntató atyám! Majd Rómeó köszönt kettőnk nevében. Ó, Júlia! Ha túlcsordulsz te is az örömtől, mint én, de szebb szavakkal tudnád lefesteni, hát szórtál édes beszéddel itt a levegőt. Nyelved gazdag zenéje tárja fel, mit egymás boldog látása jelent. A valóság, ha érz... Az érzelem, a valóság a magja, nem szódíszítményekkel kérkedik,
A koldó számlája, hogy milyen van, az én szerelmem oly bőségben árad, hogy kincseimnek felét sem tudom. Gyertek velem, intézzük el hamar, mert addig nem hagyhatlak magatokra, míg Szent Frigy össze nem fog egy kapocsban. Nyilatkozz Isten színe előtt, hogy akarod feleségedül az itt jelenlévő Júliát? Akarom. Júlia, nyilatkozz Isten színe előtt, hogy akarod feleség, vagy férjedül az itt jelenlévő Rómeó? Akarom. A most megkötött házasságotokat az egyház nevében érvényesnek nyilvánítom, és megáldom az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. És ti testvéreim, akik itt jelen vagytok, legyetek tanulni a szent házasságkötésnek, amely Krisztus Urunk szavai szerint felbonthatatlan, amit Isten egybe kötött, ember, szét, ne válassza! Bár a gyűlölet az arcát torzalapba gyűrte! Elég! A jóból is megárt a... kevés! Akarjátok? Akarjátok? Jól van, jól van! Most homor berónani, beki lenne a jó! Magamot ajánlom, neve Merkúció! Röhög, mikor lábam az útra lép. Itt van a legjobb banda, mocs és kapuletek szét. Szét, szét, kapuletek szét. Szét, mocskos kapuletek szét. Kérlek, Merkúció, menjünk haza! Meleg van, és ha most találkozunk egy kapulett csapattal, kész a bár. Milyen forró napon tombol a vér? Te is olyan vagy, mint aki belép egy kocsmába, lecsapja a kardját az asztalra, és azt mondja: adja az Isten, hogy ne legyen rád szükségem! De már a második korsó hatására fölkapja, hogy aztán lecsapjon a csaposra, amire pedig semmi szükség! Én ilyen fickó volnék! Olyan az ártatlant! Pont ugyanolyan forró fejű gyerek vagy, mint bármelyik olasz. Amilyen hirtelen haragú. Olyan haragosan hirtelen! Nem én! Ha kettő volna belőled, egy sem maradna. Mert az egyik a másikat rögtön kinyírna. De abban is belekötsz, aki feltör egy mogyorót, csak mert neked is van kettő mogyorót. És még te hozz engem a kötekedéstől. Ha én olyan kötözködős lennék, mint te, nem kötnének rám másfél óránál hosszabb életbiztosítást. De a biztosítást se kötnéd, ha nem kötözködnéd! Kapaszkodj meg! Jönnek a kapuletek. Kapaszkodjanak ők, nem érdekelnek. Üdvözlet, uraim!
Egy szóra csak! Csak egyetlen szóra? Tegyél hozzá még valamit, mondjuk egy szóra és egy döfésre! Meg fogod látni, Rom, hogy arra is készen állok, holkot ad rá! Ha nem adok magadtól, nem találsz! Merkúció! Tibalt? Merkúció! Merkúció? Bemúlió, Tibalt! Merkúciót összejátszol Rómeóval! Összejátszom? Hát mi vagyok én? Valami hangszer? Ha te zenésztek nézel, akkor készülj föl rá, hogy nagyon csúnya hangokat fogsz hallani! Itt a furulyán mindjárt megtartoltatlak vele! Muszáj ezt nyilvánosan megbeszélni? Álljatok félre egy nyugodt sarokba, vagy mondjátok el igazán, mi a baj, hogy váljunk szét! Mindenki minket néz! Azért van szemük, hogy nézzenek! Jó. Én biztos senki kedvéért nem mozdulok! Jó, köszönöm! Itt jön az én emberem! Az embered? Talán a szolgád neked? Igaz, ha kihívod? Követni fogi, valóban emberedre találsz! Rómeó, úgy szeretlek téged én, hogy azt csak egy szó írja le. De férek! Halló! Tibalt, okom van, hogy szeresselek. Ezért nem fogadom illő haraggal köszöntődet. Féreg nem vagyok, úgyhogy menj szépen. Te nyavajás! Ezzel jobban nem teszed, hogy megsértettél. Állj ki párbajozni! Én nem sértettelek meg, esküszöm. Sőt, jobban szeretlek, mint azt képzelem. És hogy nem tudod még érzelmem okát. Jó kapulát, őrizd meg nyugalmat! Mi ez a gyáva megkunyászkodás? A moltó párbajozó így megúszza? Tibalt, te kis patkányvadász, na jössz! Te mit akarsz tőlem? Ó, kacor király, csak egyet a 9 életedből. Azt simán elveszem. Aztán a többi 8-at attól függően, hogy hogy döntök, vagy kiverem belőled, vagy nem. Parancsolj vele! Na gyere! Gyerünk le! Eltalált. Hogy tökülj meg mind a két család, elment? Sértetlenül. Komolyosabb? Nem. Csak egy karcolás, de ez éppen elég. Tarts, refély, csak nem lehet olyan mély. Nem olyan mély, mint egy kút, és nem is olyan széles, mint egy templom ajtó. De ez éppen elég. A célnak megfelel. Keresd meg holnap! Holt komoly leszek! Dögöljek meg el! Dögöljön meg mind a két család! Az Istenit! Az Istenit, hogy patkány, egy kutya, egy javajás macska karmolja a halálra az ember! Egy senki, egy hangember, aki a könnyekből tanult megverekedni. Mi a francnak hátál közénk? A karod alatt szúrt meg. Én csak út akartam. Bemúlió, Bemúlió, segíts barátom. Elájulok. És mind a két család dögöljön meg, mert kukaclapomat csináltatok belőlem. Ez bejött hozzá telibe. A két család. Merkúció, barátom! Helyettem kapott halálos találatot, és beszéltem meg azon Tibalt, két órája súgorom. Ó, Júlia, szépséged elpuhított. Nem tudtam viselkedni férfiként. Jaj, Rómeó! Merkúció halott. A túlvilágról cukkol minket immár. Fekete nap. A lélek belereszket. És attól tartok, ez még csak a kezdet. Jön vissza Tibalt, ugyanúgy dühöngve. Jön büszkén, hogy Merkúciót megölte. Elég, ha fönn az égben van, bocsánat. Vezessen most a tűzszemű harag. Tibalt, vonj vissza azt a férget, mit rám akasztottál. Merkúció itt lebeg fejünk fölött, és téged vár, hogy hozzá csatlakozz. Vagy te, vagy én, vagy mindketten követjük. Te taknyos, itt lent is őt követted, hát menj utána. Töntsenek ezek!
Amint karjaimba fut. A sors bolondja lettem! A sors bolondja lettem! A sors bolondja lettem! A sors bolondja lettem! Gyere te éj! Ves fátlat arcom vadóc vörösére. Még félénk vágyom felbátorodik, s illőnek érzi tettileg is szeretni. Itt van a mennyország, mert itt él Júlia! Jöjj, Rumen! Éjszakai nap! A sors bolondja lettem! Így jön a dadám! Atya! Atya, mi hír? A herceg hogy ítélt? Miféle keserűség várja most, hogy megismerjem? Édes jó fiam, ismersz te már eféle csúnya társad? Nos, tudd meg hát, a herceg hogy ítélt? Gadis, mi visel? S ott mit hozol? Rómeó kötelét? A kötelét? Jaj, szörnyű, rémes! Meghalt, érti? Meghalt! Végünk van, édes kisasszony! Iszonyú ez! Ő nincs többé! Halott! Ilyen gonosz az ég? Az ég az nem gonosz, csak Rómeó az! Megölte magát? Ma mondtam igent neki, s ő nekem. S most mindent elvesz egy meddő igen? Ha meghalt, mondj igent! Ha nem, nemet. Két szó dönti el az életemet. Már hulla volt. Úszott a vérben. Rosszul lettem ám. Szakadj meg, szív, hisz minden szétszakadt. Silány test, húj szét. Nincs mi összetart. Végy Rómával közös rovatalt. Jaj, Tibált, Tibált! Ezt érni meg, hogy téged holtan lássalak. Miféle vihar zúg mindenfelől. Megölték Rómeót. S Tibált halott! Legregebb bátyám, s még regebb uram! Szóljon a végítélet trombítája, hisz ki él még, ha ők már nincsenek? Rómeó ki van tiltva Verónából. Tibáltot ölte meg, és így lett kitiltva. Kitiltás? Atyám, inkább a halál. A számvezetés képe iszonyúbb a halálál, és nem ott, hogy kitiltál. Csak innen, Verónából vagy kitiltva.
törődj bele! Tiéd a nagyvilág! Veronától nem létezik világ! Ez a kitiltás! Ez a szó kitilt a világból, és így az életből is! Tibált halott, és Rómeó kitiltva. Ez a kitiltva, ez a szó megölt 10 000 Tibáltot! Kitiltás? Rendes nevén halál. Ez a szó apát, anyát, Tibáltot, Rómeót és Júliát megölt mint. A hálátlanság bűnébe esel! Hercegünk törvényt félretolva kitiltással beérte. Ez nagy kegy. Ez kínzás, nem kegy! Itt van a mennyország, mert itt él Júlia. És minden kutya, macska, az utolsó kis nyanult egér is a mennyben van! Láthatja Júliát. Csak Rómeónak. Több becsülete, több méltósága egy lénynek is, mint Rómeónak. A légy maradhat, engem ellegyeznek. Még hogy a számüzetés nem halál. Nincs mérget kéznél. Gyors élő késed, más halálok kevésbé gonosz, hogy kitiltással ölsz meg. Ha fiatal lennél, Súliáé, egy órája nős, Tibált gyilkosa. Így epekednél, s így lennél kitiltva. Akkor beszélhetnél, tépe hajad. Ledobhatnád magad, mint én a földre, hogy sírodhoz mértéket vegyél. Te bomlott agyú, hallgass már ide! Tadus, hozd a kötelet. Nászágyba fekszem. Nem Rómeó, a halál veszel engem. Hívom Rómeót, hallod? Majd ő megvigasztal. Ma éjjel még téged vidít. Gyűrű. Add lovagomnak ezt a gyűrűt itt. Mondd meg neki, várom végső búcsúra. Beszélnem kell veled. A helyzetedről. Arról te ne beszélj, amit nem érzel. Ha fiatal lennél, Súliáé, egy órája nős, Tibált gyilkosa. Így epekednél, s így lennél kitiltva. Akkor beszélhetnél, tépve hajad. Ledobhatnád magad, mint én a földre, hogy csírodhoz mértéket vegyél. Látom, az őrülteknek nincsen fülük. Ilyen gonosz az ég. Még hogy a számüzetés nem halál. Szegény jó férjem. Gyötrelem. Ilyen kint csak a pokolban üvölt. Több méltósága van a légynek is. Kötél. Ítéletnap. Ravatal. Halál. Kötél. Ítéletnap. Ravatal. Halál. Kötél. Kötél. Ítéletnap. Ítéletnap. Ravatal. Halál. Jaj, kötél! Jól becsapta. Száműzték azt, ki följött volna rajtad. Beszélnem kell veled a helyzetedről. Arról te ne beszélj, amit nem érzel! Szűzágyamhoz te lettél volna útja. Ledobhatnád magad, mint én a földre. Most szüzességem már a gyászt tanulja. Hogy sírodhoz mértéket vegyél. Nem Rómeó. A halál veszel engem. Kopognak! Bújjál, Rómeó! Nem én! Csak hasonló sóhaj.
Hallod? Kopognak! Ki az? Kelj már föl, letartóztatnak. Pillanat! Na, állj föl! Hú, menj a másik szobába. Rögtön! Uramisten, ne légy már ostoba. Jövök, jövök! Ki kapog így? Ki az? És mit akar? Ereszem be, és elmondom a dolgom Júlia kisasszonytól. Persze, jöjjön. Jaj, szent atyám, kérem, árulj el. Hol van az úrnom, ura, Romeo? Földön ott, könnyektől részegen. Az úrnomra is rájött ez a baj, mint két tojás. Gyászos harmónia, áldatlan állapot. Így fekszik ő, így zakogva, bőgve, így zakogva. Álljon fel, hallja! Álljon fel, ha férfi! Álljon fel, ha férfi! Júlia kedvéért, tessék felállni! Ne essen bú sötét lyukába! Dajka! Uram, mindig halál a vége! Azt mondja Júlia, mi van vele? Nem tart engem jéghideg gyilkosnak. Most hol van? Hogy van? Most hol van? Hogy van? Nem szól az semmit, csak zakog-zakog. Hol elterül az ágyon, hol fölugrik. Hol Tibádot, hol Rómánot kiált. Majd újra elterül. Tibád, Rómeó! Tibád, Rómeó! Tibád, Rómeó! Hát férfi vagy? Hát férfi vagy! Külsőd szerint igen. Sírásod nőies. Vad kapkodásod egy állatoktalan dühét idézi. Illetlen nő vagy, férfi ez nem illő. Torz, állat, mindkettőt megcsúfoló. Meg vagyok döbbenve. Ó, Szent Ferencre! Azt hittem edzettebb vagy ott belül. Megölted Tibátot? Most folytatod? Hiszen ha magadra emelsz kezet, a nőt is megölnéd, ki érted él? Nemes külső, csak viasz figura, ha nincsen hozzá bátor férfi szív. Nagy szerelmed üres szóvirág, ha megölött titesküvel szerettél. Eszed meg külsőt, érzést egybefogna, tévútra viszi mindkettőjüket. Szedd össze már magad! Él Júliádakért még az imént imádkoztál. Ez kész szerencse! Ez kész szerencse! Megölne Tibált, erre te megölöd. Ez kész szerencse! Ez kész szerencse! A törvény jó hozzád, s halál helyett kitiltással megúszod. Kész szerencse! Kész szerencse! Most pedig menj szerelmedhez, terv szerint. Mász fel ablakába, menj, vidíts! De ne várd meg, míg éjjel jön, hogy cirkálni kezdenek. Fuss, mondd tovább! Ott várakozz, míg eljön az idő, hogy házasságotokat bejelentsük. Hogy kibékítsük a két rokoni kört, a herceg megbocsásson. Menjen előre, Dajka! A kisasszonyt üdvözlök, küldj ágyba a családot. Úgyis elfáradtak a nagy gyászolásba. Elhallgattam volna estig a bölcs mondásait. Ó, a tudás! Megmondom újnömnek, hogy megeljön. Menj, jó éjszakát! Azon múlik a sorsod, hogy kicsúszol-e az őrség alól. Menj, mondd tovább! Szolgáldon keresztül majd értesítelek időről időre, ha jó hírek vannak idehaza. Álljon meg egy pillanatra! Nézzük meg, hogy mi történt itt! Mindez 400 évvel ezelőtt így volt. Lássuk, hogyan is lenne ez napjainkban. Találjuk ki a történetet, és osszuk ki a szerepeket. Zoli, gyere állj ide! Te leszel a félte apuka, aki mindenképp biztos jövőt szeretné a lányának, éppen ezért egy hírneves orvoshoz szeretné hozzáadni. Igenis, mert ebben a világban csak pénzzel és hírnévvel lehet érvényesülni. Biztos is, hogy egy jól kereső férjet kerítek neki. Oliver, gyere ide! Te leszel az a személy, aki segíti és támogatja a fiatalokat a szerelemben. Romeo színész, én a kollégája vagyok. Segítem szerelmüket, hogy teljesüljön. Olyan vagyok, mint Lőrinc barát. Remek, lássuk is a többi szeretőt. Vivi, Dorina! Te leszel Júlia anyja, aki próbálja segíteni őt, még hogyha semmi hatalmat sincs a családban. Te pedig a fiatal szerelmes, aki mindenképp az érzelmeit követné. Nem akarok összejönni egy ilyen gazdag, ronda, sportautós férfival. Megértelek, tudod milyen apád, de megpróbálok beszélni az érdekedben. Rendben, köszönöm. Folytassuk a Shakespeare darabot. Oly rosszul alakult minden, uram, hogy nem tudtunk beszélni lányunkkal. Tudja, imádta szegény jó Tibádot, mint ahogy én is.
Hát, mind meghalunk. Későre jár. Ma már nem fog lejönni. Ha nincs a maga kedves társasága, már én is lefeküdtem volna rég. Bánatos udvarban ne udvarolj. Jó étúrnőm, a lányát pedig tiszteltetem. Holnapra már tudom, mit gondol ő. A bezárkózott súlyos bánatával. Páris, jó uram, én oda is ígérem lányom szerelmét önnek. Ő minden dologba ráhallgat. Most is így lesz. Semmi kétség. Asszony, beszélj Júliával, mondd meg neki, hogy Páris fiam szereti. És a szerda délelőtt... Bármilyen nap van ma? Hétfő, uram. Szerda, az túl hamar. Legyen csütörtök! Legyen csütörtök! Csütörtökön aznap a grófúrral megesküsznek. Kész tudtak lenni? Igen. Nem túl sietős? Nem. Nem lesz nagy ünneplés, csak egy-két barát. Mert ugye most, hogy Tibáldot megölték, még azt szeretnék, nem szánt nekik rokonuk halála, a nagy lagzítsáknak. Úgyhogy legyen csak fél tucat barát és kész. Nos, jó lesz a csütörtök? Uram, felőlem holnap is lehet. Isten áldja! Isten áldja! Csütörtök legyen! Beszélj Júliával és kész is fel az esküvőre. Peti, azonnal gyere ide! Beszélnem kell veled. Igen? Miért akarod elvenni a Júliát? Hát mégiscsak egy híres főorvoslánya, ezért segítene nekem előre lépni a rangvétrám. De hát, ő más szeret. Hát, ez csak érdekházasság lenne. Meg hát nyilván ott a protekció, tehát nem igazán érdekel, kit szeret. Hát ezt nem hiszem el. Erről még beszélünk. Menni akarsz? Még nem hajnalodik. Ez nem pacsirta volt, ez csalogány. Csalogány volt, ez hidd el, édesem. Pacsirta volt. A hajnal hírnöke. Nem, csalogány. Az nem hajnal, ha mi ott kandik el. Úgyhogy maradj, nem kell indulni még. Fogjanak el, vágják le a fejem. Én nem bánom, ha te akarod így. A szívnek könnyű meghajolnia. Jöjj hát, halál! Így akarja Júlia! Jaj, dehogy is! Menj, fussál, ne beszélj! Igen, ez pacsirta volt! Rekedtem víjog, fűsértően éles. Íme a nap! Látod? Egyre több és több a fény. Kisasszony! Mi van, Dadus? Az édesanyja jön ide magához. Vigyázzon meg, bármikor beléphet. Hát sűsd be napfény! És röppen ki élet! Isten velem, egy csók és lent vagyok. Itt hagysz, szerelmem, férjem és barátom. Üzenj nekem az óra minden napján. Mindent meg fogok ragadni, minden alkalmat meg fogok ragadni, hogy hírt tudjak magamról adni. Figyelj, vigyázz. Óvatosan. Szerinted látjuk egymást valaha? Az biztos. Hallottam ám. Hogy kaptál egy jó szeretet, egy filmforgatásra. Igen, csak az a baj vele, hogy Angliában van. Hát de akkor miért fogadtad el, ha ilyen messze van? A pénz, a hírnév, ezzel jól példát tudnék mutatni Júlia apjának. Értem. Mondd csak, Júlia, hogy viseled Róba ott távol létét? Borzasztóan, amikor megtudtam, hogy elutazik, zokogni kezdtem. De azt ugye tudod, hogy ezt mind azért teszi, hogy ti együtt lehessetek. Igen, és ezt értékelem is, de attól tartok, hogy amire elmegy, engem beházasítanak, és már késő lesz. Júlia, hogy vagy? Nem jól, jó anyám. Unokabátyád halála a baj. A sírból könnyen nem tudod kimosni, s ha kitudnád is, akkor se támadna föl. Fejezd be! A gyász jó szívre mutat, de túl sok gyász mögött kevés az ész. Nem is a sírás, hanem az ember hiányzik. A gyászt életben tartod, a barátot úgysem tudod. Talán nem is a halálát fájlalod. Hanem az, hogy él az a gyilkos gazember. Nem tudok siratni egy ilyen jó barátot. Mert él még az a gyilkos áruló. Milyen áruló? Az a Rómeó. Hogy ő gazember. Ég és föld a kettő. Ég és föld a kettő. Isten bocsásson meg neki, de senki más így meg nem szomorít. Nos hát, kislánya, most jó hírrel jövök. Igen, és mi az, jó anyám? Nos hát, apád féltőn szerette lány, hogy kibillantjon súlyos bánatodból. Eltervezett egy váratlan meglepetést. És mi az, ha szabad tudnom?
E hét csütörtökén egy szemre való fiatal nemes az ifjú Páris tesz boldog nejévé. Kora reggel Szent Péter templomában. De mi ez a sietség? Hát miért menjek én olyanhoz? Aki nem is udvarolt. Anyám, kérem, mondja meg a jó atyámnak, férjhez én még nem megyek. Itt jön apád, mondd meg magad te neki. Föld harmattal köszönti, de sógorom fiának halálát zápor kíséri. Mit sírsz, te lány? Szökőkút lett belőle. Csak ontod a vizet? Asszony, mi van? A döntésünket közölted vele? Igen, de köszönni nem akarja. Bolond ez! Bolond, bolond, bolond! Egy pillanat. Mit mondasz, feleség? Hogy nem akarja? Nem hálás nekünk? Nem hálás nekünk! Nem büszke rá, hogy egy méltó vőlegényt találtunk? Nem büszke rá, hogy egy méltó vőlegényt találtunk? Hurrá! Nem! Nem vagyok büszke! Mégis... Mégis köszönöm! Mit okoskodsz te itt? Te kényes kis szuka! Kapd össze a cihát csütörtökig! Hogy Párizsszal Szent Péterbe menj! Vagy én húzlak el odáig kötélet, te nyambad béka! Na, meg ne őrülj! Édesapám, könyörgök! Tűnj el előlem! Vagy jössz a templomba csütörtökön, vagy soha többet ne is lássanak. Ne beszélj, ne felej, ne is válaszolj! Azt hittük, asszony, hogy kevés áldás az egy gyerek, de már látom, egyel több a kelleténél. Mert nem áldás, csak átok van vele. Az Isten áldja meg! Az Úr is hibás, hogy ennyire szídja. No, a házi bölcs. Házi bölcs! Nem azért, de... Jézus Mária! Beszélni csak szabad! Kusvén banya! Túl heves vagy! De hát elönt a méreg. Éjjel-nappal a munkában, játék közben csak azon járt az eszem, hogy hogy lehetne jó férjhez adni. Erre most hozok egy úriembert. Egy arisztokrata! Azt! Degeszte tömbe minden földi jóval széppel. Erre ez a nyomorult hülye, nyivákoló majom nem, hogy örülne, de azt mondja. Nem tudom szeretni, túl korai, ne kívánjon ilyet. Nem tudja szeretni. Ha nem, hát nem. Gondold át még egyszer. Mindjárt csütörtök. Ha enyém vagy, barátomhoz adlak. Ha nem, menj. Koldulj. Koldulj. Én kitagadlak. Nincs írgalom! Édes jó anyám! Ne szólj hozzám, mert nem válaszolok. Egy hónapot, egy hetet adjatok! Ha nem, hát vessétek meg nászi ágyom a sötét házban, ahol Tibált hever. Dadus! Segíts! Valami kis vigasz? Mondom is! Rómeó ki van tiltva. Egy a száz az, hogy nem mer visszajönni, hogy behajtsa a járandóságát. Vagy csak titokban. Most már akkor, ha így áll a dolog, a legjobb lesz, ha hozzám ész a gróthoz. Ó, remek ember az! Mellette Rómeó egy felmosó orony. A sasnak nincs olyan szép zöld szeme, mint Párisznak. Száradjon el a szívem, hogyha nem. Ezt a szívedből mondod? Meg a lelkemből. Száradjon el mind a kettő, ha nem. Ámen. Mi?
Hát megvigasztaltál gyönyörűen. Menj, mondd meg anyámnak, hogy meggyónom, hogy felbosszantottam szegény apámat. Már is megyek. Ez most a bölcs döntés. Vén szipírtyó. Rá akar venni az esküszegésre. Megyek a baráthoz, hogy mit ajánl. Ha nincs más út, nem riaszt a halál. Már megint itt van a szerelem. Szerelem! Már megint izzad a tenyerem. Tenyerem! Minek? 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 Már megint csak őt látom mindenütt. Mindenütt? Már megint csak őt hallom mindenütt. Mindenütt? Szerelem, szerelem, szerelem. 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 Csütörtökön, uram! Az túl közel van. Kapuját apám akarja így? Ön azt mondja, nem is beszélt a lánnyal. Mértéktelenül sír Tibald miatt. Az apja sietteti, hogy egybekeljünk. Ez Júlia könnyét majd elapasztja. Hát ez az oka, hogy így sietünk. Bár ne tudnám, miért húzzuk az időt. Nézze, gróf úr, a hölgy! Épp erre tart. Örömmel látom, drága kis menyasszony! Uram, én nagyon nem vagyok menyasszony. De az lesz, édesem! Csütörtököm! Lesz, ami lesz. Így igaz, esküszöm. Gyomni jött a tisztelendő úrhoz! Vallja meg azt is, hogy engem szeret! Meggyónom önnek, hogy őt szeretem. De azt is, ugye? Azt is, hogy engem szeret! Volna most egy kis ideje, atyám, vagy jöjjek vissza este, Szent Mise előtt. Számodra mindig. Gróf úr, szeretnénk magunkra maradni. Á, az áldatot! Dehogy is zavarnám! Ébresztelek, Júlia, csütörtökön! Ezt szent csókot addig is rábízom. Nincs remény. Nincs gyógyszer. Nincs megoldás. Sajnos a tudományom itt megáll. Hozzá akarnak adni nagy roha, ha ehét csütörtökön az ifjú grófhoz. Atya! Ne mondd nekem, hogy tudod ezt, hanem mondom, mit tegyek ellene. Ha bölcsességed itt megáll, akkor fogadd el, hogy döntésre jutottam. És ezzel a törrel el is rendezem. Én halni vágyom. A szavaidban nem rejlik orvosságom. Várj! Ha képes volnál megölni önmagadat, hogy ne kelljen Párizzal egybe kelned, akkor talán válasz olyat, ami majdnem halál, és a szégyentől megóv. Ha bátor vagy, az orvosság tiéd. Mondd, hogy ugorjak le Vártoronyba, csak Párizzhoz menni ne kényszerüljek. Mondd, hogy járjak rabló között, osony a kígyók tanyáján, kössenek medvék közé vagy. Jó, menj haza. Fogadd el derűsen, hogy Párizz elvesz. Holnap kedd van. Szerda. Szerda. Intézd úgy, hogy egyedül aludj. A Dajka ne aludjon ott veled. Fogd ezt a fiolát. S ha lefeküdtél, itt ki az átható, erős levet. A szívverésed megáll. Se hő, se légzés nem mutatja, élsz. Minden tagod merev lesz, és halott ilyen hideg. Ebben az álhalálos állapotban 42 órát fogsz eltölteni, és úgy ébredsz, mint egy jó alvás után. De nem most! Mikor reggel megjön a vőlegény, hogy fölébresszen, ott fekszel majd halottan.
Akkor legszebb ruhádban, nyílt a ravatalon, az ősi kriptába szállítanak majd, ahova minden kapulet kerül. Eközben, míg tart a szer hatása, megírom tervünket Rómeónak. Ő idejön, és ott viraszt majd velem, míg föl nem ébredsz. És még aznap éjjel elvisz innen, Mantovába. Így megszabadulsz kínos helyzetettől, ha gyönge szeszély, női félelem a cselekvéstől el nem tántorít. Ad! Ad ide! Jó, itt van. Menj! Légy bátor és erős, és menni fog. Küldök egy szerzetessel uradnak levelet Mantovába. A szerelem erőt ad, és vezet. Isten veled, atyám. Fiam, fogadj fel 20 jó szakácsot! Nem is lesz közte rossz, uram! Ugyanis előbb ellenőrzöm, hogy a gazdájuknak hány ujja tiszta! Miért az mit bizonyít? Ha jó a szakács, akkor a gazdája mind a 10 ujját megnyalja, tehát tiszták az ujjai. Ha nem olyan jó, akkor csak 7-8-at nyal meg. A többi piszkos marad. Fúj! Na menj, siess! Nem tudunk felkészülni rendesen. Hol a lányom? Elment Lőrinc baráthoz? Úgy bizony. Na, az talán a lelkére beszél. Micsoda durcás önfejű szamár! Itt jön a gyónásból. Egész vidámam. Na kis csökönyösöm, hol csavarogtál? Ahol bánni tanultam bűnömet, hogy engedetlenül ellenszegültem apám szavának. De Lőrinc barát előírta, hogy itt most leboruljak, és kérjem bocsánatát. Bocsássod meg, ezentúl követem parancsait. Hívják a grófot! Mondják el neki, már holnap megkötetem a csomót! Találkoztam vele Lőrinc barátnál, és illő szeretettel üdvözöltem. Nem túllépve a szemérem határát. Na, örülök, így mindjárt más. Felállhatsz. Így van ez, rendjén, szólni kell a grófnak, valaki menjen és hívja ide! Igazi szent ez a Lőrinc barát, egész Verona, mind hálás neki! Dadus! Bejössz velem az én szobámba kiválasztani ruhát, díszeket, amiket holnapra jónak találsz? Ráért csütörtökig! Elég idő van. Menjen, Dadus, holnap lesz esküvő! Nem fogunk tudni összekészülődni. Már késő este van. Kézbe veszem a dolgot, és minden rendben lesz. Ígérem, asszonyom. Nem, segíts Júliának! Ma nem fekszem le, bízd csak rám a dolgot most. Én leszek a háziasszony. Szolgák! Sehol senki? Jó, akkor átmegyek magam, és szólok Páris grófnak, hogy készülődjön, mert holnap lesz! A szívem csuda könnyű, hogy így befogtuk ezt a kis vadúcot. Nézd, Júlia! Hát nem állunk szép ez a ruha! Szerintem Páris grófnak is ezt tetszene a legjobb! Jól lesz, Dadus! Édes Dadus! Kérlek, hagyd ma egyedül éjszakára. Hisz nagyon sok imát kell mondanom, hogy kicsit mosolyogjon rám az ég. Hisz tudod, bűnös vagyok és konok. Jó éjszakát!
Feküdj le és pihenj! Az kell neked! Ég áldjon! Isten tudja, látlak-e. Hideg borzongás fut ereimben, mely belém dermeszti az életet. Jöjjetek vissza! Nyugtassatok! Dadus! De mit keresne itt? Ebben a színben csak én játszhatok. Jöjj, kisüveg! Mi van, ha ez a szer hatástalan? Akkor holnap reggel férjhez megyek? Nem! Nem! Ez majd megoldja. Légy csak itt. Mi van, ha méreg? Menj el a barát, ravaszul megitat, hogy halljak meg, nehogy szégyenére fény derüljön, hogy már romolval összeadott. Lehet, hogy az, de mégsem, nem hiszem. Ő mindig szent ember hírében állt. Mi van, ha odalent fekszem a sírban, s fölébredek, mielőtt Rómeó kiszabadítana? Rettenetes! Nem fulladok-e meg a kripta mélyén, melynek szája nem szív levegőt, és holtan talál rám az én Rómeó? Vagy ha lélegzem is, nem lesz-e az, hogy éj és halál képzete, és a helynek magának írtózata, hogy a kripta, testek ősi fogadója, hol évszázadok óta halmozzanak a meghalt családtagok csontjai? Ahol a véres Tibát friss halottként csak épp hogy oszlik, ahol állítólag az éjjegy pontján szellemek bolyognak! Ne! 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 Ha ott fölébredek, ocsmáj szagok között, és valami síkít, mint a kitépett mandragóra, melytől az élő agy megtébolyul, így ébredve nem hibbanok-e meg? És a rettegések gyűrűjébe zárva nem kezdek végtagokkal játszani, kirángatva lepléből Tibáltot, s egy őrült rohamban, egy ősi csonttal nem verem szét a saját agyamat? Nézd ott! Unokabátyás szelleme! Rátámad Rómeóra, aki törrel fölnyásalta a testét! Állj, Tibált! Rómeó! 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 Ígyunk, te rád iszom. Mozgás! Most volt a második kakasszó! A kis halangi szólt már 3 óra! Törődj a sütéssel, Angelika, ne sporoljunk ám! De jám! Maga konyha tündér. Menjen aludni. Holnap majd jól beteg lesz, ha lesen fekszik. Ugyan ne félts, elvirasztottam én már kisebb dolog miatt is. Meg se kotya! Régen még járogattál legerészni. De most már nem cincog rád senki sem. Cinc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 
feleség az feleség! Hoho! Felkelt a nap! A gróf mindjárt itt lesz a muzsikával, úgy, ahogy megígérte! Á, itt is van! Hé, Dajka, asszony ide! Dajka, hol van? Kertse fel Júliát, öltözni kell! Én addig Párizszal beszélgetek! Siessen, fusson itt a vőlegé! Siessen már! Néna, vigyérezést abban a táncba, lássa a közönség, hogyan vesztett el egymást Rómeó és Júlia. Jól van, kezdjünk! Egy hétre lopj előre, nyuszi cica, mert tudom, az ifjú gróf felteszi mindenét, hogy ne tudjál aludni. Te felöltözt és megint lefeküdtél. Muszáj fölkelteni. Kisasszony! Kisasszony! Jézusom, segítség, meghalt az úrnőm! Ó, Istenem, hogy ezt a napot kellett megérnem! Pálinkát, gyorsan! Uram! Asszonyom! Uram! Asszonyom! Mi az a lárma? Nézze! Nézze! Könnyű szék! Mi baj van? Jóságos ég! Kislányom életem ébredt van! Nézd fel, vagy itt pusztulok! Segítség! Gyorsan! Mértem ő, Júlia! Itt már a férj! Halott! Meghalt! Vége! Rettenetes! Ez rettenetes! Meghalt! Hadd lássak!
Jaj nekem! Hideg a teste! Végre megállt! Nem végre, te idióta, hanem vére! Bocsi. Jaj nekem! Hideg a teste! Vére megállt! Izmai merevek! Az élet rég elváltett tőle a szájtól. A halál rászállt, mint korai fagy a rét legédesebbik kis fügyére. Ó, Istenem! A halál vitt el, hogy sírjak, s íme. Megköti nyelvem, s nem hagy szólni se. Jön Lőrinc barát, és Párisz. Nem a te szövegre szerző instrukció! Menjen tovább! Hisz a mennyasszony! Mehetünk misére? Kész elmenni, hogy vissza sose jöjjön. Mióta vágtam, látni ezt a reggelt, és most így fogadja vágyó szememet. Nem! Mondtam, hogy a bőlegény korán reggel nem részeg! Egy taliás herceg vagy, egy rohag! Jó, a bőlegény nem részeg. Értettem. Már tisztelnél. Gyerünk, emberek, kapjuk össze magunkat itt a tragédia kellős közepén, ez eddig botrányos! Kész a mennyasszony? Mehetünk misére? Kész elmenni, hogy vissza sose jöjjön. Fiam, az esküvőd előtti éjjel a halál feküdt le a mennyasszonyoddal. Mióta vágytam látni ezt a reggelt, és most így fogadja vágyó szememet. Átkozott! Szerencsétlen szörnyűnak! Nem látott ennél nyomorulta a bórát. Végtelen vándor útján az idő. Egy volt csak, egy szemédes gyermekem. Egy örömöm, egyetlen vígaszom, s az ort halál most elragadja tőlem. Ó nap, ó nap, ó szörnyű nap! Sosem láttunk így fekete napot. Ó gyászos, gyászos nap! Megfosztva állok itt. Kisemmizettem. Becsaptál, rászedtél, undok halál! Áldás csapással végképp tönkretettél! Szerelmem. Életem helyett halálom. Jaj! Meghalt a gyermekem! És az örömöt melléje temetem. Birír! Birír tájban, gyertek gyorsan! Hára, Júlia, mit csinálsz? És ti mit csináltok? Te miért nem alszol? Pírjél tájban! Engem nem érdekel, menj vissza aludni nektek, meg tessék sírni! Ilyen régi módi karópiát rendező. Elég! A sorscsapást nem csillapítjuk, ha zajcsapunk. Maguknak és az égnek egyként volt részük ebben a lányban, és most minden estül az ég birtokolja. S a lánynak így a jobb. E rozmaringot tűzzék a szép halottra, s vigyék a templomba díszes ruháiban. Valamelybű, milyen bosszús az ég, így most az ég akaratát tegyék. Minden, ami az ünnephez való, szolgáljaim már a fekete gyászt. A hangszerből legyen lélekharang, a nászi traktából halottitor, a végdal siratódal váltsa föl, a virágból sírkoszorú legyen, és forduljon visszájára minden! Menjen, uram, és asszonyom ön is! Párisz úr, ön is! Készülődjenek, hogy elkísérjék szép halottjukat. Ugyanis valamely bűn miatt bosszús az ég, így most az ég akaratát tegyék. Na, ebbe a csárdába se kell már tudás! Nem bizony, jó emberek! Menjenek! Hiszen látják, hogy mi megyünk keresztül! A konyhát! Hát a kapunk ebben! Zenészek! Jaj, zenész urak! Reppes a szívem! Reppes a szívem! Ha kedves maguknak az életem, játsszák el azt, hogy reppes a szívem, reppes a szívem. Miért épp a reppes a szívem, reppes a szívemet? Mert az én szívem azt játsza, hogy tele van a szívem búval, bajjal, tele van a szívem búval, bajjal. Játszanak valami jó, ropogós elégiát, hogy megvigasztalódjak. Nem játszunk elégiát, mert most nem lehet játszani. Nem,
Nem. Akkor én megadom a pénzt, a kezdő hangot. És ha úgyse hajlandóak játszani, akkor le fogom magukat zenebohócozni. Én meg le fogom magát szobacselédezni. Akkor én meg lekezelem a koponyáját a szobacselédítőrömmel. Nehogy azt higgye magáról, hogy egy fortissimo. Maguk folyton réznek, míznek, meg fáznak. Megfagy bennem az élet. Mi csinálsz? Térd magad felé fogod, a végén még saját magadat tűrod le helyette. Bocsánat, bocsánat. Megfagy bennem az élet. Elég egész olaszidó. Ne villogjon itt a tőrével. Inkább az eszével villogjon. Mint ha lenne neki. Akkor tessék, védjék magukat. Elrakom a pengémet, és a penge agyammal szurkálom magukat össze. Feleljenek becsületesen. Mikor a bánat hardos a szívem, elnyomja elmém, szorít engem. Zene mi gyógyír szép ezüst hangú, lángoló dallama vidám ajkú. Trillái szépek, édes a csók, ezüst hangú muzsika szól. Miért ezüst hangú? Miért ezüst hangú muzsika? Maga szerint Sramli Simon. Azért, uram, mert az ezüstnek kellemes csengése van. Ha-ha-ha-ha, maszlag! Na és maga szerint Húros Hugo. Szerintem azért ezüst hangú, mert a zenészek pénzért játszanak. Ha-ha-ha-ha, maszlag! Na és maga szerint Oktáv Oszkár. Hát nem is tudom, mit mondjak. Ha-ha-ha-ha, maszlag! Ja, ezer bocsánat, maga az énekes. Majd én mondom maguk helyett. Azért ezüst hangú muzsika, mert a zenészek az aranyat csak hírből ismerik. Na, ez már nem maszlag. Ha-ha-ha, maszlag, maszlag, maszlag. Micsoda kellemetlen görény ez a fickó. Hagyd a fenébe, öreg. Gyertek a konyhára, megvárjuk a gyászolókat, és itt maradunk ebédre. Thank you.
jó hírt tud be nem sokára. Szívem megálmor végan ül a trónján, és egész nap egy szokatlan hangulat emel a föld fölé könnyed derűvel. Álmamban Júlia holtan talált, fura, hogy holtan mégis tudtam ezt, de úgy életre csókolta a számat, hogy fölé lettem, és császár lett belőlem. Jaj, édes lenne szerelemben élni, hisz lám, az árnyéka is gyönyörű. Jöjj éresen a szerelemben élni, szám az áldozat is gyönyörű. Hírt osztál Veronából, Baltazár? Őriz baráttól nem jött levelem? Szerelmem hogy van? Apám jól van, de hogy van Júlia, kérdem megint? Mert ha ő jól van, más baj nem lehet. Igen, ő jól van és nincs már semmi baj. A teste a kapulett sírban alszik. A lelke él az angyalok között. Láttam, ahogy a kriptába letették, és tüsténtóra ültem, hogy jelentsem. Bocsássa meg, hogy gyászos hírt hozok, de ön mondta, hogy mindig értesítsem. Hát igaz ez? Sors, megvívok veled. Kérem, uram, viselje türelemmel. Az arci sápad, kétségbe esett, nehogy még baj legyen. Há, képzelődsz, hagyd magamra. Kis Júliám, belét fekszem ma este. Nézzük, mi kell. A pusztítás még kénykét az elmát kettőre megtalálja. Emlékszem én, van itt egy patikus, erre lakik, a múltkor láttam is. Dobnán gyorsan kócos szemöldökével gyógyfület válogatott. Vézna volt, csontig fogyott a keserű nyomortól. A szűkös boltban teknős béka lógott kitömött krokodil, rémes halat szállító bőrei. A polcokon üres dobozkán él elrendezésben. Ínségét látva azt mondtam magamban. Ha valakinek méreg kellene, ez a boldogtalan ez biztos adna. Lám ötlet volt, most szükség lett belőle. És ez az ember szükségből kiszolgál. Ha jól emlékszem, ez volt az a ház. Jó napot! Jó napot, patikus! Jó napot! Jöjjön ide, látom maga szegény. Itt van 40 dukát, hagyjon ezért egy adag mérget. Van ilyen mérgem, de itt Mantovában halállal büntetik az eladását. Csak nyomorom, nem lelke mások érnek. A nyomorás veszem meg, nem a lelkét. Tessék, ezt adja hozzá a bármelyikahoz és igya meg. Lehet az úr erősen, mint 20 más ember akkor is kinyújt. Tessék a pénz, ez is méreg, csak ez a léleké. Egy mezitlábast. Rendünk tagja ő is. Itt, Veronában betegápoló. Ám azt hitték a járvány ellenőrök, hogy olyan házból jövünk kifelé, ahol a pusztító pest is az úr. Lezártak minden, denkelek magadni. Így el se indulhatunk van tovább. És a levelet? Ki vitte Rómához? Nem tudtam elküldeni. Íme itt van.
Vissza se tudtam juttatni neked. Mindenki úgy félre lábbennyit. Szerencsétlen dolog ez, de Szent Ferencre! A levél fontos volt, tartalmas, súlyos, életbevágó. Ha nem tette meg, abból nagy baj lehet. János barát, szerez gyorsan egy feszítővaset és hozd ide. Testvégem, megyek és hozat. Most egyedül kell a kriptába mennem. Még 3 óra, Júlia fölébred. Velem fog körölni, hogy Romeo nem értesült a dolgokról. De írok még egyszer Mantovába. Júliát itt őrzöm, míg Romeo eljön érte. Élőként halottak közt van szegényke. Inkább most ne lássanak. Hasalj le ott a tiszafák alatt, és tarts föl a gödrös föld fölé. Nem léphet senki úgy a temetőbe, hol a talaj síroktól üreges, síros, hogy meg ne hald. Akkor rögtön fütyülj. Tudjam, hogy valaki közeledik. Kérem a virágot. Kérem a virágot. Menj, tedd a dolgod. Tedd a dolgod. Kicsit félek itt egyedül állni a temetőben. De bátor leszek. Bátor leszek. Hintem ágyat. Oh. Itt leszek édes, minden este nálad. Számomra vigasz lesz a temető. Virággal jövök, könnyel, rózsavízzel. Érezd, hogy van ki, holtodban is tisztel. Valaki jön. Mi átkozott lábvetemedik arra, hogy szerelmes gyászomat megzavarja? Fákjával jön? Rejtse eléj sötét. Fogd ezt a levelet. Reggel korán siess, és add a pám uram kezébe. Fákját ide, esküdj az életedre. Esküdj az életedre! Hogy bármit látsz vagy hallasz, félreállsz, és a dolgomba nem avatkozol. Dolgomba nem avatkozol! Azért szállok le a halotti ágyba, hogy lássam hölgyem arcát. De leginkább, hogy most újjára magamhoz vegyek egy drága gyűrűt, mit személyesen kívánok használni. Most elmehetsz. Elmehetsz. De ha kíváncsian visszalopózol meglesni, hogy még mire készülök, az égre mondom, darabokba váglak, és testeddel táplálom a temetőt. Testeddel táplálom a temetőt. A perc és szándékom vadállati. Áldázabb és kérlelhetetlenebb, mint éhes tigris vagy mély óceán. Megyek, uram, teszem, amit kíván. Ebből látom, szeretsz. Fogadd el ezt. Éj boldogul. Éj boldogul. Isten veled, barátom. Én azért mégis elrejtőzöm itt. Arca riaszt, terve nyugtalanít. Te ocsmány torok, halálgyomra te! A föld legdrágább falatját benyelted. Rothadó szállat íme fölfeszítem, és új ételt erőltetek beléd. Ez a kitiltott kőkös mondták, hogy szerelmem bátyjának a gyilkosa. Azt mondják, ez a bánat vitte el az édes teremtést a túlvilágra. És most eljött, hogy undokul megjelez a holtest. Megyek és elfogom. Megállj, te elvetem őt, mondta az úr. Hát nem ért véget bosszúd a halállal? Kitiltott gyilkos. Ezen elfogolj majd. Ellen kell. Kövess, mert meg kell halnod. Meg kell valóban.
Azért vagyok itt. Ne zaklasd, fiú, a halálra szántat. Fuss innen, hagy! Gondolj ezekre itt! Ijedj meg tőlük! Kérlek, jó barát, ne hozz fejemre még egy bűnt azáltal, hogy itt fölingerelsz! Menj! Légy szíves, Istenre jobban szeretlek magamnál, hisz magam ellen szállok most csatába. Ne állj itt! Menj és élj még! Emlegette, hogy futni hagyott egy bolond kegyelmet. Nem érdekel, hogy mit esküdözöl! Én letartóztatlak, mi bűnözött! Nem tágítasz? Hát tessék, nyavajás! Úristen! Vívnak! Őrségért megyek! Jaj! Meghalom! Légy könyörületes! Nyisd ki a sírt és fektess Júliához! Ígérem, így lesz! Add lássam az arcát! Ez Paris, Mercuzio rokona! Mit is mondott a szolgám, amikor űzött lelkem útközben nem figyelt? Hogy Parishoz ment volna Júlia? Nem ezt mondta? Vagy ezt is álmodom? Vagy megőrültem, és így hiszem, mert Júliát emlegette? Add kezed! A sorskönyvében egy lapon vagyunk! A sorskönyvében egy lapon vagyunk! Egy dicsőséges sírban lesz helyed. Sírban? Ó, nem barátom, díszteremben. Itt fekszik Júlia, és szépsége által a kriptából királyi bálterem lesz. Aludj, halott! Egy halott tesz a sírba. Sok haldokló, mikor eljön a vég, vidám lesz. Úgy mondják az ápolók, fény a sötét előtt. Szóval nekem ez most a fény. Szerelmem, feleségem, életed mézé szívta a halál, de szépségeden nem vett még erőt, nem győzött le. A szépség zászlaja piroslik orcádon, ajkaidon. Nem tűzte rád még címerét a romlás. Tibád. Hát itt vagy véres lepedődben. Van-e nagyobb elégtétel neked, mint hogy a kéz, mely ifjúságodat ketté vágta, most ellenségedét szakítja ketté? Bocsáss meg nekem, testvérem, sógorom. Ó, Júlia, miért vagy még mindig szép? Hát higgyem azt, hogy rád vágyik a testetlen halál, és undorító ösztövér kezével bezárt ide, hogy szeretője légy. Hát, az már nem. Én veled maradok, és ezt a sötét égi palotát el nem hagyom. Itt leszek, hol kukacok a komornáid. Itt a tanyámat végle fölverhetem, lerázva bajló csillagok igáját a testemről, melynek teher az élet. Szemek, még egyet nézzetek. Karok, öleljetek egy utolsót. És ti ajkak, a lélek kapui, örök pecséttel szerződjetek az uzsorás halállal. Gyöngéden elejjad és ringasd szerelem. Hadd mondom halkan el, ne hallja senki sem. A nagy világ, te vagy nekem. Karodba bújva már a célba keserű, rossz ízű kalauz. Hadász kormányos, futtasd át neki egy sziklának az elkínzott hajót. A szerelmemre. De rég patikus, ez gyorsan ör. Egy csók, és meghalok.
Júlia záró jelenet következik. Júliát kérem takarásba. Júlia, takarás. Jaj, Szent Ferencre! Lábaim hány sírba botlanak bele? Ki vagy? Egy ismerős, bennek hű embere. Áldjon az Isten! Mondd csak, jó fiam, miféle fákja fénylik ott hiába a férgeknek s az üres koponyáknak? A Capulet kriptában ég, ugye? Igen, atyám, mert a gazdám van ott, akit ön szeret. Ki az? Rómeó. Mióta van bent? Fél órája már. Gyere a kriptába. Én nem merek. A gazdám azt hiszi, elmentem innen. Meg is fenyegetett halálosan, ha maradok, s a dolgát meglesem. Jó. Megyek egyedül. Félek nagyon, hogy valami nagy balszerencse történt. Júlia! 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 Krisztus, asszony, vérzik a lányunk. A tör rossz helyre ment, mert nézd, a tokja üresen függ a Montagulvén. A tör meg lányom mellében pihen. E halál látványa, mint a halom, sírgödröt idézi fejemnek. Mint egy harang, sírgödröt idézi fejemnek. Montagu, ma fölkeltél korán, mert fiat korán nyugovóra tért. Montagu, ma fölkeltél korán. Felség! A feleségem éjjel meghal! Fiam kitiltását nem érte túl! Mi más bálat támadhat vénfejemre? Nézd meg és lásd! A fiat halott. Ó, neveletlen! Micsoda dolog apád előtt sírba tolakodni! Most a türelem uralkodjék a fájdalom felett! Vezessétek elő, aki gyanúsított! A barát az! Én rám hárul a legnagyobb gyanúbár, én tudnám megtenni legkevésbé. Hazudik. A helyes az időn gyilkosnak mutat. Hazudik. Itt állok váltal és mentséggel teli, mint saját védőm és távoztatom. Hát akkor mondd el most azonnal, amit tudsz. Rövidé. Rómeó,
Júlia férje volt. És a halott nő Rómeó asszonya. Én adtam össze őket titkosan. Az napalt meg Tibált, és emiatt kitiltották innen az ifjú férjet. Ő érte! Nem Tibáltért sírt a lány! Maguk, hogy oldják gyökről bánatát, hozzá akarták adni Párizs grófhoz! A lány hozzám futott! Könyörgött, hogy segíts, hogy ne kelljen kétszer férjhez mennie, különben ott helyben végez magával! Hát adtam neki egy gyaltatót, mely terveim szerint egyfajta tetszhalába küldte őt. Ez alatt gyorsan írtam Rómeónak, hogy jöjjön el rémes éjszakán. Hozzuk ki kölcsönségából a lányt, mikor megszűnik a szerhatása. Egy-két perccel ébredés előtt ide is értem. Rómeó! Fehéren! És még ki? Párizs! És vérbe fagyva! Mozdul a lány. Gyere, úrnő! Hagyd itt ezt a fészket! Halálragás, kóros álom helyét! Tervünket elgáncsolt egy erőm, hogy mindjárt jónál nagyobb. Gyere! Itt van melletted férjed, és Párizs is. Gyere! Én elhelyezlek Szent Apátszák csendes kolostorában! Vannak most a nagy ellenfelek. Testvérem, mondtam. Add a kezed. A nász ajándék lányomnak, és nekem bőven elég. Én többet is adok. Lányod szobrát aranyba öntetem. S nem lesz tündöklő balak szemünkben. Még áll és él Verona városa. Mint a bátor. Szerelmes Júlia! Ezentúl együtt, színarányban állok. Szép áldozatai egy rút viszálnak.
borús békét hozott ránk ez a hajnal. A bánatos nap még elő se bújt. Most menjünk, számoljunk el a bajjal. Akire kell, a törvény lesújt. Gyászos a kéz, meg Jónikába rója, mint élt Júlia, és az ő Rómeója. Az előadást 21:20-kor befejeztük. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek.